Sok szeretettel köszöntök mindenkit, Cirok Sándor vagyok Klínovastól. Nagyon fontos most így a téli-nyári átállásnál a gumiknak az ápolása. És ami nagyon fontos, ne csak a kocsin fennlévő gumikat ápoljuk, hanem érdemes leápolni a téli gumikat is, amikor levesszük, eltesszük őket, és várjuk majd a következő telet, a nagy havat vele. Most érkezett be csomó új gép, ebből éppen így az aktualitásként a gumifeketítő gépet fogjuk kibontani, majd beüzemelni, és megnézni, hogy hogyan dolgozik ez a gép. Gyári csomag, hát felhasítjuk, hogy mi is van bennem, hogy is működik ez. Látszik, minden gépünk nagyon alaposan be van csomagolva. Eddig nem volt soha itt az elmúlt 5 évben szállítási sérülés. És lássuk a meglepetés, vajon mi van benne. Az érkezett, amit vártunk. Egy nagyon egyszerű, könnyű gép, egyszerűen dűbelezéssel fogjuk majd rögzíteni a helyére. Kb. egy 25 kg. Amilyen egyszerű, olyan nagyszerű, ez egy biztos pénztermelő gép, ez minden járművezető igényes arra, hogy a gumia rendben legyen, szép legyen, ne csak az autót mossuk tisztára, hanem a gumit is fényesítsük, ápoljuk, az öregedését gátoljuk, védjük az UV-től, és nem utolsó sorban nehezebben is koszolódik el és rakódik rá a fékpor. Egy egyszerű berendezés, részletesen lesz a következő videóban, hogy is működik, hogy is használjuk a gépet. Nos, itt van kibontva ez a gyönyörű berendezés. Itt az oldalára szokta a gyártó mindig elhelyezni a kulcsokat. Pótkulccsal adjuk át a gépet, tehát 2 darab garnitúra jár hozzá, ami biztonsági zárral ugye tudjuk nyitni, zárni az alsó részt, és a felső részt, ahol a vezérlése, az agya, kis PLC-je van a berendezésnek, és a pénzbedobója. Hozzáteszem, hogy ez most egy különleges berendezés, mert nem csak gumiápoló. Itt látszik 2 programos gép. Az egyik program valóban a gumiápoló programja, és a másik program, ami most nagyon divatos és nagyon sok ügyfelünk kéri, és szinte minden gépünket tudjuk így szállítani, hogy van benne egy fertőtlenítő antibakteriális program, amelyel szintén a felületet lehet kezelni. Gondoljunk bele, ülünk ebbe a vírusos helyzetbe az autóba, kormány, kilincs, mind-mind bármilyen hordozója lehet ennek a vírusos helyzetünknek. Egy pillanat alatt ezzel a géppel le tudjuk fújni, le tudjuk törölni és fertőtleníteni, és mindamellett egy ragyogó gumival tudunk kigördülni bármelyik autómosóból, benzinkódból. Azért kíváncsiságképpen még nézzünk velem. Itt lesz benne a 2 adagolótartály, amiből a gumiápoló folyadékot és az antibakteriális folyadékot fogja szívni. Következő videóban ezt is megnézzük, hogy hogyan működik. Nézzük a fölsőt. Itt is egy biztonsági zárral tudjuk kinyitni. Itt van benne az érmeolvasója, benne van a LCD kijelzős kis mini PLC, ami felügyeli az egész rendszert és biztosítja a működését, és hát ami fontos, az érmegyűjtő, hisz ebben fogjuk kiszedni a bedobott érméket, és a gyári használat utasítás, amelyhez mi mellékeljük a magyar fordítást. Hát ennyit röviden
a gép kibontásáról, kíváncsiskodásáról. Következő részben meg fogjuk nézni, hogy hogyan dolgozik, milyen gyönyörű, szép, fekete ápolt gumikat tudunk ezzel a géppel varázsolni. Köszönöm szépen, nézzék YouTube csatornánkat, Facebook oldalunkat, kövessenek bennünket. Elérhetőségek lent.